Szevasztok vadászok, itt újra Detroit. Hoztam nektek a Monster Hunter World-nek a következő epizódját. Az előző epizódban lenyomtuk azt a tengeri patkányt. Lássuk, mit tartogat még számunkra a sztori. Gather around everyone. We're ready to begin. Thanks to you, we've made great strides towards understanding the tracks that have turned up across the continent. Our researchers have done some projections, and now we know where Zora Magdaros will go next. It's heading for the Great Ravine. The Great Ravine? The huge valley out past the Wildspire? Correct. So I have a proposition for all of you. I say we try and capture Zora once it gets there. Have you gone mad? Capture it? Hear me out. The ravine is the perfect terrain for staging such an event. We're not going to get a better chance than this. If we don't take this opportunity, it could be a decade before the next opportunity presents itself. Maybe longer. Is it even possible? If I said it wasn't, would that stop you? Let's give it a go! With the Fifth supporting us, our chances are as good as ever! Then it's settled. Before we send the hunters out for the capture, we need to secure Astera. An Anjanath has been active in the area. Not the kind of monster you toy around with. We'll need a plan for it. You're right. Hunters, you have your next assignment. Take care of that Anjanath. But be careful. The Anjanath is a fearsome monster. One slip up, and you're done. Commander, if I may, I think I have a great idea. Hunter, I could use your help. Drop by later, if you will. Another thing. That troubling report we received. Na, ugye jó van, hát a Commanderrel megbeszéltük, hogy mi lesz a tényállás, igazából a Zora Magdaros akarjuk elkapni, aki hát egy bazi nagy sárkány egy vulkánnal a hátán, azt hiszem, úgyhogy ez ilyen elég impossible, de nem baj. Menjünk, kapjuk el, csak ugye mondta itt a másik csávókám, hogy hát igazából még van egy anyanat, akit le kéne vadászni, nehogy belezavarjon itt a dolgokba, úgyhogy gondolom majd most őt kell elmenni megölni, de meglátjuk, beszélünk a Sheeffel. Wow. Aha, és nem. A Sheeff azt mondja, hogy egy Tobi kerecsüt kell levadászni. Úgyhogy még gyorsan összegyűjtöm, amit kell, aztán mehetünk is. Na hát felvettük a questet, bezobálunk, aztán zsa. Meg is érkeztünk a táborba, gyorsan szedjük ki, ami a supply boxba van, mert hát, tudjuk, ez mindig ad valami extra-extra hasznosat a küldihez, úgyhogy felveszik, aztán keresik a nyomokat. You'll need to equip it from the item bar. They're used just like any regular item, but their effects only last for a limited amount of time. If the tool you're using stops working, don't worry. It'll recharge after a while.
Aha, ott ninjázik a kis buzi. Ez egy mókus és egy kígyó elbaszott őket. Azt jó, ha tudjátok, hogy minden szörnynek vannak gyenge pontjai, és amennyire én tudom, ennek a repülő mókus kígyónak, ennek a farka az. Ez ugye nekem most Hammer épp nem jön kapóra, mert ugye nekem a fejét kell, hogy tudjam stunolni, de akkor is az a legérzékenyebb pontja, úgyhogy megpróbáljuk ott ütni, amennyire lehetséges. Na úgyhogy gyere is ide, azt tartsd ide. Add meg egy sajtot neki. Hát ahogy látom, nem elég, hogy ez egy mókus is egy kígyó elbaszott kölyke. Ez még a 220-ba is belehúgyozott, ha így fel van töltődve. Van, hát én is elszaladnék amúgy magam elől. Ennek tesó, nem akarnak bántani? Nem megmondtam, hogy tömni sehol. Csak meghalt ez is. Végre. Köszönöm, hogy itt voltatok velem. Hogyha tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Ne felejtsétek el bekapcsolni a kis csengőt se, hogy ne maradjatok le semmiről. További jó vadászatot. Szevasztok!